Tokió egy fantasztikus város, olyan, mintha nem is a jelenben lennél. Ebben a videóban bejárjuk Tokió utcáit, és megnézzük a furcsaságokat. Jó Isten óvjon meg minket! Mivel sajnos nem lehet elfoglalnunk a szobát csak 3 óra múlva, ezért úgy döntöttünk, hogy itt elmegyünk itt a környéken körülnézni, keresünk esetleg egy szupermarketet, és átváltjuk azt a maradék valutánkat, amit még készpénzre szeretnénk átváltani. Úgyhogy most meg fogjuk nézni, hogy milyen így első benyomásra Tokió belvárosa. Rengeteg ilyen automatát, itali, illetve ételautomatát látunk itt a városban, ahogy így jövünk keresztül. És vannak itt kávék, tök vicces, hogy Asahi gyártja, ugye mi otthon Magyarországon, illetve Európában az Asahit mint sört ismerjük, de itt annak a cégnek van vize, kávéja, úgyhogy meg lehet itt is venni az utcán, hogyha éppen nem akarsz betérni a szupermarketbe. Félálomba vagyunk, és egy teljesen más világba csöppentünk bele, ahol nem értünk semmit sem, ami ki van írva, és csodálkozunk még. Próbálunk beilleszkedni az emberek közé, és sok helyen ki vannak téve a kaják, megmutatják nekünk, hogy miket lehet választani, hogy jobban el tud dönteni a kép alapján, és ne kelljen elolvasnod. Ez szerintem egy nagyon jó ötlet, hogy ki van téve, hogy hogy fog kinézni a kaja, amit enni fog. Igen, és szerintem ez kimondottan gusztán néz itt ki. Ez egy jó helynek tűnik. Amúgy ez az Asakusa városrész, ez az egyik leghíresebb városrésze Tokiónak, legalábbis mi ezt olvastuk róla. És ez arról híres, hogy itt megismerheti az ember a hagyományos japán építészetet, amiben szeretnénk sokkal jobban elmerülni, mint amennyire itt ízelítőt kapunk belőle. Csak ahhoz ki kell, hogy pihenjük magunkat, és el kell, hogy menjünk vidékre, ami majd következik egy pár itt töltött nap után. Jobbnál jobb helyek vannak, ilyen utcai étkezdék, és itt például Kobe-sztéket lehet enni, és annyira jól néznek ki, jó ízűen esznek az emberek, szóval, hogyha éhes vagy, akkor itt van lehetőséged jól lakni is. Nézzétek meg ezt a szekeret, ezért ilyet se láttunk még. Mondjuk jó, otthon szoktam ilyet csinálni a Mercivel, amikor talicskával tolom be, az mégse ilyen. Ilyen autót kellett volna bérelni neked. Azt mondtad, hogy ilyennel bárhova be tudnál parkolni. Igen, meg keskeny és magas, ilyennel tényleg bárhova be lehetne állni, te meg hátul ülnél, mint egy császárnő. Nézzétek, itt ez egy ilyen Liszt nevű csokis üzlet, kandírozott narancsok, meg csokival bevont mindenféle csonthéjasok vannak. Tök jó, hogy így itt sétálunk, csak úgy Tokiónak az utcáin, és ilyen Liszt nevű üzlet jön velünk szembe, ez ugye hát nekünk magyaroknak elég kedves. Hogyha esetleg ti sem tudtátok volna, akkor ezek az emberi erővel húzott kiskocsik, ezek a riksák, amik a 19. században jelentek meg Kiotóban is, itt Asakusa városrészben, Tokióban, ami azért is népszerű, mert a turistákat ezzel szokták szállítani, az olykor öltönybe vagy japán népi viseletbe öltözött fiúk. Közben mesélnek és betekintést engednek a japán város részekbe, illetve a kultúrákba egy ilyen kis túra keretében, és azért is népszerű, és azért is terjedt el, mert sokkal gyorsabb, mint a gyaloglás. És nagyon sokan beöltöznek ilyen hagyományos népi öltözékbe, és ezzel járják be az utcákat, főleg a turistákat láttuk eddig így beöltözve. Na de most nézzük meg a másik oldalon, mert itt is van egy hagyományos japán étterem, már sokadikat látjuk. Legjobb dolog, hogy frissen készítik el, friss tésztával, zöldségekkel, friss hússal. És akkor ide is értünk Asakusa egyik leghíresebb látnivalójához, a 7. században épült Sensoji templomhoz, ez egy buddhista templom, és azt érdemes róla tudni, hogy évente több millió turistát vonz, mint látjátok, nagyon sokan vannak itt. 2 halász megtalálja itt a Sumida folyóban a buddhista könyörületességének a szobrát, az istennőjének a szobrát, és ennek a tiszteletére építették ezt a templomot. A szobor, amit találtak a folyóban, hivatalosan nem látogatható, de máig itt őrzik. A leghíresebb kapuja ennek a buddhista templomnak ez a
viharkapu, az úgynevezett viharkapu, aminek a legjelentősebb motívuma a középen lógó vörös lampion. Oda a hondóba, azaz a főcsarnokba úgy érdemes bemenni, hogy előtte itt a füsttel megtisztítod magad, és úgy mész be imádkozni Kanon istennőhöz könyörületességért. Meg lehet teljesen tisztulni, közben én itt szenvedek a kabáttal, és meg lehet mosni a kezedet. Menjél, te is tisztuljál meg! Na menjél, tisztuljál! Mit csináljak? Csak így öntsem magamra? Oda néz, hogy tisztul a kicsike. És megyek, befüstölöm magam. Most teljesen meg fogunk tisztulni. Igen, megmostuk a kezünket, beszívtuk a füstöt, és ez itt fönt pedig, ahogy a Merci is említette, a hondóban, a szentély, ahova a megtisztulás után imádkozni, fohászkodni járnak az emberek. Most pedig belépünk a japán kertbe. És ahogy kijöttünk a japán kertből, van itt egy ilyen fedett bevásárló utca, azért is jó, mert most elerett egy picit az eső, és így nem ázunk meg, mert nincs most jelenleg nálunk esernyőm. És annyira finom illatok lengik be ezt az utcát. Most olyan illat van, mint a kürtös kalácsnak az illata. Igen, nagyon finom. Itt mellettünk pedig egyenruhában a kisiskolások vásárolkodnak valami itókát. Bubble tea? Vagy fagyit, nem tudjuk. Mit kérdeztél előbb, hogy van-e kisbicska is? Igen. Szamuráj kardok között? Ez a kisbicska. Itt. Egy 10 centis tör. Jó lesz? Nem, Szalonnához? nem. Ezek az olcsóbbik szamuráj kardok, és amik itt az üzleten belül vannak, ezek a drágábbikak. 22.500 yen volt a legdrágább az üzletben, az olyan 150 euró körül van. Ennek 4.2-es az értékelése, 700-on értékelték, a másikat meg 4.3100-ra. Gyere, nézzük meg mindkettőt. Neked is volt régen moncsicsid? Nem, nekem nem volt. Szegény. Nekem volt 2 is. És még mindig megvannak. Tényleg? Aha. Nem is mutattad Majd a megmutatom. Moncsicsi gyűjteményedet. Már nagyon régen otthonról kinéztünk kaját, hogy mit fogunk megkóstolni, hogyha itt vagyunk, és most találtunk egy helyet, ahol meg tudjuk kóstolni. Szóval az egyik az ez lesz nekem, ez rizssel, ilyen kacudon, majd megnézzük mi az. Szóval ez már szimpatikus volt, hogy bejöttünk, rögtön étlap, és hoztak egy pohár vizet. Milyen jó! Megkaptuk a katsudonkat, ami egy hagyományos japán étel. Ugye van a katsu, az egy sertés rántott húst jelent, a don pedig azt, hogy a rizst magát
alul van a rizs, és fölötte pedig a rántott hús. Szóval a Tomi is megváltoztatta a véleményét, mert látta, hogy milyen jól néz ki, és akkor végül ő is ilyet rendelt. Kaptunk egyébként még kéztörlőt is, a számlát az asztalra tették, de úgy, hogy letakarták, hogy ne érezzük magunkat kellemetlenül, és a végén majd fizetünk. Az első, amin meglepődtünk, ezek a fura autók. Mi például egy ilyen taxival jöttünk be, csak fekete volt, és olyan luxus volt. De nézd meg, milyen ülés van belül. Konkrétan fotel, és hátul is néztük, és ott ültünk, és nagyon kényelmes volt, bár csak a repülőn is ilyen kényelmes ülés lett volna. És megint visszatértünk ide a templomhoz, elsétálunk mellette, aztán megpróbálunk bemenni a szállodába, mert már körülbelül 2:30 van, és 3-tól el lehet foglalni. Most, hogy egy kicsit felfrissültünk, megmutatom a hotelszobát. Ez egy 20 négyzetméteres hotelszoba, egy kicsivel nagyobb, mint az átlag, mert itt jellemzőek ezek az üzleti hotelek, az úgynevezett apa hotelek. Azok körülbelül 10 és 15 négyzetméter közti szobákat adnak ki, és mégsem kapszula hotel, szóval egy kényelmes hotelszobád van, rendes fürdőszobával, annyi, hogy kicsi. Ez meg egy kicsivel most nagyobb, mert ez nem ilyen üzleti hotel, hanem ez ilyen kifejezetten a turisták számára van. Na de nézzük meg a fürdőszobát. Szóval elsőre azt tűnik fel, hogy ha ide bejövünk, hogy teljesen más a WC az otthoni megszokottnál, mert a japánok oda vannak ezek a cyber-tekes dolgokért, és hát a WC is tulajdonképpen egy mondhatni okos WC. Ez például nem minden funkcióval van ellátva, de lehet választani 3 fajta öblítés közül, hogy húzod le, hogy hogyan mosod ki a dolgokat utána, és például a reptéren a WC-ben volt még olyan funkció is, hogy melegített volt az ülőke, plusz még szólt egy ilyen kis csobogása, hogy érzékelte, hogy bent vagy, hogy könnyebben menjen neked a dolog, úgyhogy ez is egy olyan furcsaság volt elsőre, illetve, hogy általában a hotelekben vannak kisebb kádak, mert a japánok nagyon szeretnek kázfürdőt venni, megtöltik a fürdőkádat, és akkor előtte lezuhanyoznak, és általában nem egy ember szokott fürdeni, hogy ne pazarolják a vizet, hanem mondjuk, ha egy család van, akkor többen megfürdenek, és az a lényege az egésznek, hogy egy hosszú és fárasztó nap után lelazuljanak, ellazítsák az izmokat ezzel a kázfürdővel, úgyhogy ez is egy érdekesség. És tulajdonképpen az egész kabin itt, hogyha becsukom ezt az ajtót, akkor ez az egész itt egy zuhanykabin, és akkor itt van mellette a kád, hiszen lejjebb vagyunk egy jó 5-10 centivel a fürdőt, illetve a WC-nek a szintjétől, és akkor itt tényleg tök jól le lehet zuhanyozni, és nem kötelező a kádba beleállnod. És most pedig elindulunk egy esti sétára, igaz, hogy esik az eső, de hát hoztunk esernyőt. És akkor szerintem ugyanarra fogunk most menni, amerre még a szállás elfoglalása előtt elsétáltunk, mert ott végig tető van, és most nagyon esik az eső. Igaz, hogy egy kis esernyőt hoztunk, de legalább hoztunk, mert jó, ha van, és hogyha megnézitek, akkor itt elég sokan vannak bent a tető alatt, úgyhogy mi is most ide bemegyünk. Amúgy néztük az időjárás jelentést, és körülbelül holnap hajnalig fog esni az eső, és hogyha nagyon mázlink van, és bejön ez a mendemonda, akkor holnap már nem így kell sétálnunk ilyen esőbe, hanem tudunk rendesen várost felfedezni. Azért ez is milyen, nézzétek meg, bementek a munkások dolgozni, de le kellett, hogy vegyék a cipőjüket.
voltunk ebbe a Don Quixote nevű boltba, ebbe a diszkontáruházba. Sajnos a mikrofon nagyon elázott, így tolmácsolok. Szóval bent voltunk az áruházba, ami körülbelül 5 szintes volt, és rengeteg minden volt ott. Voltak ott bőröndök, órák, elektronikai dolgok, animék, egy élelmiszerbolt tele furcsaságokkal, mint például polip, meg kis szárított halacskák. És ez nekünk így elsőre nagyon furcsa volt, és annyi impulzus ért minket hirtelen, hogy csak úgy kapkodtuk a fejüket, és majd szeretnénk több mindent megkóstolni, és megmutatni nektek is. Most már olyan vagy, mint egy japán. Azért akármennyire is szorít sétálni, hogy szakad az eső, de megadja ennek a városrésznek a báját, és annyira felerősíti ezeket a szép színeket, ezeket a lámpásokat, amitől az embernek még inkább japán hangulata lesz. Azért srácok itt fel vannak készülve erre a heves esőzésekre, hiszen mindenki kihúzta a kis ponyváját, hogy ugyanúgy lehessen kint ücsörögni. Amúgy abszolút nincsen hideg, ilyen 18-20 fok körül van, csak éppenséggel szakad az eső. Kint itt vagyunk a templomnál, és nagyon szépen ki van világítva, érdemes ide este is eljönni. És tényleg gyönyörű ez a rész. Nekem nagyon tetszik, hogy ezek a japán írásos lampionosok egyesével ki vannak világítva, ezek is megadják még így ennek az egész környéknek a hangulatát. És az eső ellenére is nagyon sokan járnak errefele most is. Amúgy itt mutattuk nektek ezeket a jól felszerelkezett kis helyeket, átlátszó ponyvákat. Hát ez itt a Hopi Street amúgy, és ami arról híres, hogy a sörhelyettesítő italt kóstolhatjátok meg ezekben az úgynevezett izakajákban, azaz japán kocsmákban, és nem csak jókat ihattok, hanem jókat ehettek is, úgyhogy ha itt jártok az Asakusa városrészben, ide a Buddha templomhoz közel, akkor mindenképp látogassatok el legalább körülnézni, de nem fogjatok csalódni akkor sem, hogyha éhesek vagytok és enni akartok egy jót. Tettünk, hogy gyalog indulunk neki a városnak, és megpróbálunk minél több mindent felfedezni, hiszen nekünk ez egy hatalmas nagy élmény, hogy itt Tokióban egyszerűen csak sétálunk, és szeretnénk nagyon sok mindent látni, amit lehet, hogy mondjuk egy metróról vagy tömegközlekedésről nem vennénk észre. Reméljük, hogy erővel is jól fogjuk bírni, és aztán holnap pedig indulunk tovább, és fedezzük fel az ország egyéb rejtett kincseit, amit nektek is ugyancsak szeretnénk megmutatni, úgyhogy gyerünk, menjünk! És akkor itt a járda az elég széles, ahogy itt a főúton haladunk. Jobb oldalt mennek a biciklisek, bal oldalt a gyalogosok, de szigorúan ez is csak egyirányú. Rengeteg üzlet van mindenfele, amerre csak elnézel, különböző butikok, kis éttermek, kocsmák. Néztük, hogy mit esznek reggelire a japánok, így rágoogliztunk, és hát ez körülbelül a mi ebédünket, vagy vacsoránkat takarná be. Fermentált babot, fermentált zöldségeket szoktak fogyasztani, rist, mizólevest, aztán algasalátát, tofút, szóval csupa olyan dolgot, amit mi mondjuk lehet, hogy nem reggelire fogyasztanánk, hanem ebédre vagy vacsorára, de nincs ezzel semmi baj. Szállodában most reggelink nincs a szobához foglalva, mert úgy gondoltuk, hogy úgyis itt vagyunk a belvárosban, összekaptuk magunkat, miután felkeltünk, és neki indultunk a városnak, úgyhogy majd valamit útközben bekapunk. Ilyet is már régen láttunk, egy érmével és kártyával működő fülke. Ugye jelenleg most Taito városrészben vagyunk, hogy a Asakusa városrészből errefele sétáltunk most el. Ugye Taito az Edo korszakról nagyon híres. Az Edo korszak ugye 1603-tól 1868-ig tartott, amikor ugyanis Tokugawa sógunátus, azaz egy katonai kormányzat vezette az országot, és elszigetelték a kereskedőktől, a keresztényektől az országot, és a kereskedelem is csak egyetlen egy kikötőn át működött, az a Nagasakinak a kikötője volt, és nem kereskedhettek Japánnal, csak a hollandok és a kínaiak.
ugye ezt kevesen tudjuk, hogy Japán fővárosát régen Edónak hívták, hiszen a shogunátus ide telepítette Tokióba, a korábbi nevén Edo, a politikai vezetését, és békét és harmonitást teremtettek itt az országban. Ugye teljesen lezárták a külső behatásokkal, kereskedőkkel szemben az országukat. Ugye korábban említettem, hogy Nagasaki volt az egyetlen nyitott kikötő, de ott is egy mesterséges szigeten kereskedhettek a kínaiak és a hollandok. De miért is csak a kínaiak és miért is csak a hollandok? Mert ők nem terjesztették ellenszemben mondjuk például a portugál kereskedőkkel a kereszténységet, amitől tartottak itt az országon belül a sógunok, hogy terjeszteni fogják, és ezáltal veszélyeztetik a japán kultúrát. Nagyon híres volt a 4 részre osztott társadalmi rendszer, szigorú társadalmi rendszer is az Edo korszakban, miszerint a szamurájok voltak a legtetején ennek a társadalmi rendszernek, aztán voltak a parasztok, a kézművesek és a kereskedők is. A szamurájoké volt a legmagasabb státusz, és a társadalmi mobilitás szinte lehetetlen volt. A rendszer célja a stabilitás fenntartása. Ugye a shogunátus még nagyon értékesnek találta a kínai és holland termékeket, beleértve a könyveket, az orvosi tudást, a fegyvereket és más technológiai fejlesztéseket. Ezzel lehetővé tették Japán számára, hogy modernizálódjon bizonyos területeken, anélkül, hogy megnyitotta volna kapuit. És ugye említettem nektek, hogy ez a városrész, ez a Taito City, vagy Taito városrész, ez az Edo korszakra enged következtetni, hát azért is, mert nagyon jelentős a kimono és a szamuráj kartkészítés ebben a városrészben. Ezért elmondtuk, hogy a szamurájok voltak a 4 fő csoport közül a legtetején ennek, és ugye kézműves termékeket is árultak ebben a városrészben nagyon jelentős mennyiségben. És akkor átjöttünk ide az Ueno Parkba, ugye Taito városrésztől, ez nincsen messze. Itt láthatjátok is, hogy ki van írva, hogy Taito City, ez pedig itt az Ueno vasútállomás, metrók, illetve vonatok is megállnak, és egy hatalmas nagy zöld felület van itt egy hatalmas nagy tóval, amit most meg fogunk nézni. Mi most jelenleg itt vagyunk, és ide be fogunk sétálni, és meg fogjuk nektek mutatni ezt a gyönyörű szép parkot. Vagyunk az Ueno Parkban, a Shinobazu-tónál, amiről azt hittük, hogy egy gyönyörű szép tó lesz, majd ilyen tükörsima vízfelülettel. Ehhez képest egy hatalmas nagy lótuszmező van itt a vízen. Nézzétek meg, milyen hatalmas nagy levelei vannak, és ott hátul, amit láttok, ott van egy buddhista templom. Benzoitan istennőnek szentelték fel ezt a buddhista templomot, aki a víz, a zene és a jólét istennője, és ott is, mint a tegnapi buddhista templomnál, itt Tokióban, volt egy kézmosóhely, volt egy füstölő, hogy teljesen megtisztultan térhessetek be, és fohászkodhassatok a vízhez, a zenéhez és a jóléthez. Most éppen az Akihabara városrész felé tartunk, ami nagyon izgalmas lesz a számunkra, és úgy döntöttünk, hogy nem a főutcán fogunk végigmenni, hanem itt végigmegyünk a kis utcákba, a rejtett helyeket is megnézzük. Ez az üzlet olyan, mint a filmekben, hogy egy plexi mögött vannak, vagyis hát van itt több plexi üveg, és vannak mögöttük kiskutyák, és őket lehet megvásárolni. Ha jól láttam, ez a kiskutya itt a sarkon 52 000 japán jenbe kerül. Nagyon kis cukik. És természetesen van Shiba is, ugye az eredeti japán kutya. Olyan helyből is nagyon sok van, ahol használt órákat árulnak, főleg ilyen drágább svájci órákat. Szóval ezeket meg lehet venni viszonylag jó áron.
rengeteg mindent árulnak itt, amit mondott a Merce a kis utcába. Bár nem csak itt, hanem város szerte. Van egy csomó új Skechers cipő például, amit mi ismerünk, ami jók, akkor Converse cipők, az előbb láttunk Drew House pulóvereket, meg pólókat, és viszonylag tök jó áron árulják, szóval érdemes itt megvenni ezeket a dolgokat, mert nincs rajta akkora haszon, és viszonylag jó minőségűt jó áron tudsz megvenni. Ki lehet bérelni ilyen kis gokártokat, és azzal végig menni a városon, és be lehet öltözni különböző anime figuráknak. Szerintem ez tök jó, aki szereti az animéket annak. Most pedig megérkeztünk Akihabara Electric Townba, Tokió egyik legismertebb és legnyüzsgőbb városrészébe, amely az elektronikai termékek, az anime, manga és japán popkultúra központjaként vált híressé. Hát vannak itt játékautomaták, nagyon híresek itt ezek az úgynevezett árkádok, ami ilyen több emeletes áruház, vannak játékautomaták, animeautomaták, különböző mangafigurákat lehet itt vásárolni, de nem volt ez mindig így, hiszen korábban itt nagyon sok elektronikai áruház volt ebben a városrészben, amik ma is megvannak még, szóval hogyha valaki a technika iránt érdeklődik, akkor érdemes ide ellátogatni és megnézni a különböző újításokat. Itt is, hogyha megnézitek majd mindjárt mögöttem a vitrint, akkor például a számunkra ismerő Son Goku figurák vannak ott, aztán vannak ilyen különböző árkádok, amik az 1970-es években terjedtek el, ahol lehet ilyen különböző automatákkal játszani. De ugye miért is olyan népszerű itt a japánok körében? Hát azért, mert ugye technológia és innováció, ugye nagyon híresek ők az innovációjukról és a technológiájukról, rengeteg elektronikai termék van innen Japánból, illetve ugye megpróbálnak egy nehéz nap után kiszakadni a hétköznapi életükből, és egy ilyen képzelt térbe akarnak elmenekülni, illetve nagyon fontos nekik az, hogy közösségi élményben legyen részük, hogy egymással versengjenek, illetve, hogy különböző anime figurákat gyűjtsenek, ezért is van mindenféle automata, anime és manga automata az utcákon. Egy elektronikai üzletbe. Hát gondoltuk, hogy ha már itt vagyunk Electrocity-be vagy Electricity-be, akkor bevegyünk egy áruházba, és hogyha már bementünk, akkor néztünk egy travel adaptert, csak ha nem volt egyszerű megtalálni. A 6. emeleten volt ez a dolog, mert 3 águt hoztunk, mert a 3. ág az a földelés, tehát arra nincs szükség itt, mert a hotelszobába nem tudtuk bedugni, így vettünk egy 2 águt, úgyhogy ha ti is jöttök, akkor inkább hozzatok egy 2 águt magatokkal, ami biztosan fog működni. Innen pedig el fogunk menni a Shibuya részhez, ahol van az a hatalmas nagy átkelő, csak hogy innen gyalog 2 óra, úgyhogy most gondolkozunk, hogy mit csináljunk, vagy tömegközlekedéssel megyünk, vagy pedig taxival. Most vettük észre ezt a nagy tornyot itt, ilyen figurákat állítottak ki, és most azt fogjuk megnézni, visszaigyekszünk, még nem bírtuk itt hagyni ezt a városrészt, ahol az elektromosságról, mint például itt bent, itt mindjárt kirakatból megmutatjuk nektek, és az animékről, illetve a mangákról van szó.
Bejöttünk az épületbe, és nézzük, hogy mi van itt az első szinten. Hát itt is mindenféle figura van. Aki rajong ezekért, az biztos, hogy megtalálja a kedvére valót. Igen, mi csak meg szerettük volna nektek mutatni, annyira nem vagyunk ezek a figura örültek. Vannak itt ilyen Disney-s figurák is. Te melyiket vennéd fel innen a kirakatból? Mocsit nézek most. Tegnap ilyen mocsit vettünk, csak banánosba. Ezek másfajta ízűk. El tudnám olvasni, akkor most meg tudnám mondani, hogy ezek milyen ízűk, de különböző városoknak a tematikáját követi a csomagolás. Van itt Tokió, Kyoto és Hokkaido is. Azt vennéd fel? Igen. Ez nem a Pokémonból van ez a sárga? De. És te melyiket vennéd fel? Te melyiket? A Máriót vennéd fel, vagy a krokodilt? Inkább a krokodilt. Csomó embert látunk, hogy fölveszik és ilyennel mászkálnak. Nekem hogy áll? Nagyon aranyos. Nagyon kisbaba. Gyerünk asszony, főz egy teát. És Pikachu, én téged választolok. Ki se fogjátok találni, hogy ebben mi van. Ha azt hittétek, hogy eső ellen poncsó, akkor tévedtetek, mert ez egy bevásárlótáska. Pikachu van rajta. Annak ellenére, hogy Tokió a világ egyik legnépesebb városa, a régiót körülbelül 34 millió ember lakja, a város pedig 14 millió körülbelül. Na, annak ellenére nem nagyon látni szemetet az utcán. Kuka az nem sok helyen van kitéve, de az emberek általában, hogy ha van náluk szemét, akkor vagy megvárják, míg kukát látnak, addig elteszik, vagy pedig hazaviszik a szemetüket. És sétálgatunk már egy ideje, teljesen biztonságosnak érezzük, és ez sem véletlen, hiszen itt nagy hangsúlyt fektetnek a rend fenntartására és a tisztaságra is. Japán általában a világ egyik legbiztonságosabb országának számít, és Tokióban különösen figyelnek arra, hogy éjszaka is biztonságosan közlekedhessenek az emberek. És ez a biztonság a japán kultúra egyik alapértéke is, mint a kölcsönös tisztelet, az udvariasság és a szabályok betartása. És ezt mi is már rögtön az első napon észrevettük, hogy az emberek nagyon visszafogottak, nem akarnak senkibe se belekötni, konfrontálódni, inkább, hogyha olyat látnak, akkor kikerülik. Szóval nem nagyon láttunk még egyelőre ilyen nagyon-nagyon bolond embereket. Most pedig kipróbáljuk a tömegközlekedést, megyünk le a metróhoz. Kicsit alacsonyabb a megszokottnál. Ez a tömegközlekedés is egy nagy élmény volt számunkra. Először megvettük a metrójegyünket. Egy napi jegyet szerettünk volna, csak a kártya miatt valamiért nem engedte a Google Pay kifizetni nekünk, akármilyen kártyával próbálkoztunk. Úgy voltunk vele, hogy akkor megvesszük a vonaljegyet, és volt az aluljáróba ingyenes WC, teljesen tiszta volt. Aztán, ahogy a metróhoz értünk, voltak ilyen panelek, és akkor nyílt az ki csak, amikor megérkezett a metró szerelvény. Szóval csak akkor tudsz beszállni a metróba, hogyha ez a üvegpanel kinyílik és beenged, és ezért is mondható az egyik legbiztonságosabbnak itt a tömegközlekedés. És ugye a Merci említette, hogy tömegközlekedtünk, de hova is tömegközlekedtünk? Hát a Shibuya állomásra jöttünk, ami nem csak a Hachiko szoborról híres, ott lent, ugye a leghűségesebb kutyáról, erről remélem, hogy láttátok már a filmet, mert egy nagyon jó filmről beszélünk, hanem ott, ahol most megy át a vonat, ott van egy hatalmas nagy gyalogátkelőhely, minden irányba mennek az emberek, amikor zöldre vált a lámpa, és olykor csúcsidőszakban akár 3-4 ezer ember is kell át egy időpontba
amikor zöldre váltanak a lámpák. Vannak különböző kávézók, illetve selfie pontok is, ahol le lehet ülni és lehet nézni az embereket, ahogy nyüzögnek itt Tokió utcáin. Sajnos a Hachiko szobor november 1-ig le van zárva, de nem búslakodunk, hiszen jövünk majd vissza még ide Tokióba, és biztos, hogy meg fogjuk nézni, mert minket ez nagyon érdekel. Valamint nézzétek meg ezt a forgatagot, itt bármerre fordulunk. Előbb csak itt a járdán akartunk egy kicsit közlekedni, és nem bírtunk annyira sok az ember, de nem jönnek neked, csak egyszerűen össze-vissza mennek az emberek, de fel nem löknek, szóval nem durvák. De nézzétek majd meg, mindjárt zöld lesz, és hogy megindul az embertömeg. Took a deal, sign another deal, post up in the hills on the rail, headed for a mill, travel with me still, getting kills, all this pop a pill, got these pop stars try popping in, and they getting pop for real, I ain't tryna build, I was tryna lead a mill, getting to it, before I hopped up the block, I was still going through it, friends doing pills, and came faster than it should've, I was Buddy Hill, shooting at a pace soon as I pull up, dropping buckets, yeah, like it's nothing. In the kitchen chopping onions. Ez így nagyon vicces így végignézni, hogy ezeket a szabálykövető embereket itt a rendőrök próbálják még inkább beszabályozni. Szóval amikor így megindul a tömeg, az valami észreszejtő, körülbelül 45 másodpercig van zöld, és amint elkezd villogni a zöld lámpa, abban a pillanatban nekiállnak, és elkezdenek torkuk szakadtából sípolni, meg fütyülni, meg hangos bemondóval mondják, hogy úristen, hát majd vége van a zöldnek, hogy gyere be, gondolom én, nem tudok japánul, és aztán amikor piros lesz, így kiürül a kereszteződés, és az autók átveszik a hatalmat. És megpróbálunk oda felmenni a Starbuckshoz, mert onnan úgy látjuk, hogy egész jó rálátás van ide az Everára, úgyhogy gyertek, menjünk! Mert szétveri, aki nem viselkedik. Let's see how you do under pressure. Yeah, I've been wanting this forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Hey, ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early, feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Walk with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on it, check, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it. Leszálltunk a metróról a Tsukiji állomáson, ez a H vonalon van, ugye át kellett szállnunk a G vonalról, mert el akarunk ide menni erre a Tsukiji piacra, ami ugyancsak zárva van sajnos már, ugye mert már este van, de azt olvastuk nagyon sok helyen, hogy vannak ott nagyon jó kis éttermek, amik nem csak az ebédidőben vannak nyitva, hanem akár ilyenkor este is, és oda akarunk látogatni, és ki akarunk egyet próbálni. Amúgy napközben virágzik az élet, de még a mostani pillanatig is van egy csomó étterem nyitva, most ezek közül fogunk szemezgetni. De miért is olyan híres ez a piac? Hát azért, mert ez a leghíresebb és a legnagyobb tokiói piac, ahol legfőképpen halat árusítanak. Milyen meglepő. Azért remélem, hogy lesz még szerencsénk ide visszajönni akkor, amikor itt nyüzsög az élet, mert nyilván úgy adja vissza a hely a hangulatot, nem csak így, hogy kong az ürességtől az utca, de gyertek, menjünk, még nézzünk arra körül. Ezt az éttermet találtuk a legjobbnak, ahol mindenféle rákfogásokat lehet enni, és ezt fogjuk most kipróbálni. Még nem tudjuk, hogy mit teszünk, de nagyon éhesek vagyunk, és nagyon ki szeretnénk próbálni, hogy milyen íze van. Szóval rendeltünk az étterembe 2 adag rizst, egy ráktempurát, ráklábakat, ezeket fogjuk megkóstolni, illetve a Tomi még egy ráklevest is, hogyha már ez ilyen rákos étterem, de egyébként rengeteg minden van, vagy ha szeretnél, akkor kérhetsz ilyen all you can eat menüt, 2 főre, annyit eszel, amennyit akarsz. Az például, igen, 60 percen keresztül, az például 15 000-be
kerül, de van egy adagra is, az például 6000-be kerül, vagy egy főre, de mi azt nem szeretnénk, mi nem zabálni szeretnénk, hanem csak kóstolgatni, és ugyanígy megkóstoltuk ezt az asait, nagyon finom, ez csapolt, sokkal jobban kiérezni nyilván, mint a dobozosnak az ízét, ajánlom figyelmetekbe, hogyha itt jártok, kóstoljátok meg csapolva. És az előbb a Merci nem ívott bele, de én beleiszok, mert annyira finom. Egészségetekre. Na mit szólsz, hogy néz? Hát nagyon extra, úristen. Mondjuk az nagyon fura, hogy kanalat nem hoznak a leveshez, de hát ugye ezt így szokták ilyenkor inni, ha jól tudom. Úgyhogy majd én is úgy fogyasztom el. Szóval itt a rákleves, és nézzétek meg, kiszedtem a levesből, és itt van a húsi, az a ráknak az ollója. És szépen csak itt a húsit így fogom, kihúzom. Mondjuk az lehet, hogy pont nem jön ki olyan könnyen, de kijött végül. És a levessel meg lehet enni. Na én már jól laktam, elfogyott minden. Tomi még eszi az utolsó rákot, mert megkínáltam belőle, és azt mondta, hogy nagyon finom. Szóval úgy, hogy most jól laktunk, nem sokára elindulunk vissza. Merci szerint ez a buddhista templom, ez, nézzétek meg ott az ajtaján, egy ilyen kormány van, szerinte ez a japán kormányablak. Ilyen hülyeségeket mond, hogy ez egy kormányépülete, azt mondja. Aztán egy gyönyörű szép buddhista templom itt a étterem mellett. Tényleg nagyon szép, így csak úgy sétálsz, és itt van, és gyönyörű. De csak vicceltem. Nyilván viccelt, komolyan ne vegyétek, hallod. Japánban ugye mi először járunk, egészen pontosan Tokióban is, és ugye metrózunk, szerintünk nagyon egyszerű más városokhoz képest a metrót használni, mivel minden metróvonal egy betűjelzéssel van megjelölve, mi egészen pontosan mentünk a H-val és a G-vel, és az a jó az egészben, hogy ezeknek a megállóknak nem csak japán neve van, hanem be vannak sorszámozva, és mi most megyünk a Ginza nevű megállóhoz, azaz a G9-eshez, és akkor onnan fogunk a szállásunk irányába tovább menni, mert úgy döntöttünk, hogy most egy picit még így jól fog esni nekünk egy kis séta. Jövünk végig ezen az utcán, és most már muszájak vagyunk megemlíteni, mert szembetűnően sok európai étterem vagy teázó van. Itt például egy olasz étterem, ott mögöttem van egy ilyen French tea, tehát francia teaház, aztán ott korábban is volt egy gyönyörű szép ilyen trattoria, azaz egy olyan olasz vendéglő, úgyhogy nagyon visszafogottak egyébként a dizájnai ezeknek az éttermeknek is, mint az összes japán étteremnek, de nagyon hívogatok, nagyon jól néznek itt az éttermek. Ilyen kis helyes éttermek vannak, nekem nagyon tetszenek, és mindenképpen szeretnék még egy olyan helyre majd egyszer elmenni, ahol ilyen kabinokba, ilyen kettes kabinokba tudsz beülni, és akkor sütögetni akár magadnak a sztéket, mert ugye van saját tüzed, és így elszívja egy cső a füstöt. Az még egy cél itt, és egy jó wagyu sztéket ott tenni. Megérkeztünk a végállomásra, az Asakusa városrészbe, és úgy gondoltuk, hogy a templom felé fogunk elsétálni vissza a szállodáig, mert nagyon tetszik nekünk. Tegnap este is nagyon tetszett, csak most ugye nem esik az eső, és most kicsivel több időt fogunk tudni itt tölteni. Szóval, ha még esetleg nem mondtuk volna, akkor most megyünk átvenni a kocsinkat, úgyhogy elég izgatottak vagyunk, itt sok minden miatt, és milyen autót kapunk, rendben lesz-e minden, illetve hát ugye a vezetés,
az itt ez kicsit más lesz, nem csak azért, mert jobbkormányos lesz az autó, hanem azért, mert ugye új a környezet, és még ráadásul Japánban is vagyunk, szóval még az írás sem mindenhol egyértelmű. Ugye arra nagyon figyelni kell, hogy itt balkész szabály van, nem jobbkéz, mint Európában. És leszálltunk ugye a metróról, a G11-es megállónál, és egy ilyen luxus bevásárlóközpontba csöppentünk be, ahol megvettük magunknak a szendvicsünket. Nekem legelőször a londoni Harrods jutott róla eszembe. Már nem vagyunk messze, nekünk se jöhet össze mindig minden. Hiába rendeltük meg ott Svájcban a nemzetközi jogosítványt, a kis könyvet, angol fordítás, stb. Ugye az a bécsi 1968-as egyezmény alapján van létrehozva, vagy nem is tudom, hogy milyen szó a jó rá. És a japánok az 1949-es Genfi egyezmény alapján fogadják el a jogosítványt valami oknál fogva. Úgyhogy az van, hogy ugye mi nem hoztunk japán fordítást magunkkal, és sikerült aztán kitalálni, hogy ha eljövünk a japán autóklubhoz, ehhez a JAF-hoz, akkor itt megcsinálják nekünk a japán fordítását a jogosítványnak, ugye mert mindkettőnknek svájci jogosítványa van már. Hogyha magyar lenne, azzal is ugyanez lenne amúgy a sztori. Ezt azért is mondjuk el nektek, hogy tudjátok, hogyha ide jöttök Japánba, akkor vagy otthon beszerzitek magatoknak egy hivatalos fordítást, vagy úgy csináljátok, mint mi, esetleg még egy kicsit jobban is, mert tegnap például tökre lett volna erre időnk, 4000 jenbe kerül, az olyan, ha most frankba számoltuk ki, az olyan 22 frank, körülbelül egy 10 frankkal, 5-10 frankkal több, mint amit ott megrendeltünk nemzetközi jogosítványt, és akkor most itt leadtuk a kitöltött formanyomtatványt, lefénymásolták a jogosítványt, de csak a kártyát, és 2 óra 15-re kell ide visszajönnünk, most jelenleg 3:45 van, szóval egy jó másfél órás várakozás vár ránk, és azt eltöltjük vagy egy parkba, vagy itt a közelben, lehet, hogy eszünk egy ebédet, vagy valamit. Bár vettünk magunknak reggelit, és azóta is itt van, mert gondoltuk, hogy majd akkor kényelmesen valahol megállunk a kocsival, és megesszük, vagy mielőtt elindulunk. Nem jött össze, mert egy kicsit így átrendeződött a sztori. Szóval az a lényeg, hogy most akkor megvárjuk a 2 óra 15-öt, meg lesz végre a fordítás, visszaballagunk az autóbérlő céghez, amúgy a Sixt-nél béreltünk megint, de itt nincs Japánban Sixt, hanem az Orixon keresztül, megy tök mindegy igazából. Az a lényeg, hogy ő rajtuk keresztül tud ez működni, mi ezt szoktuk meg, egyszer, mikor nem náluk foglaltunk, akkor jó meg is szívtuk, úgyhogy mindegy. Úgyhogy utána innen visszamegyünk a JK Line-nal, egy vonattal, ugye a Tokió állomásra, és akkor remélhetőleg fel tudjuk kapni a bérelt autót. Megvan a kávé. Na, eljöttünk ide a Shiba Parkba, addig amíg várjuk a 2 óra 15-öt. Igen. Hát jól megszenvedtünk most azért a kis kajáért, vettünk egy kávét, mindig megkérdezik, hogy kérjük hidegen vagy melegen, és akkor hajolgatnak, nagyon kedvesek. És most vettük észre, hogy a szendvicshez jég van mellé betéve, hogy amíg el nem fogyasztod, addig hidegen maradjon, illetve 2 törlőkendő, hogy tiszta kézzel tud enni. Azért, srácok, eddig nagyon-nagyon-nagyon pozitívak a csalódásaink, még így is, hogy most volt is ez a kis malőr, hát jó, szabálykövető emberek ők, betartják a szabályokat, ez van, viszont nagyon segítőkészek voltak, és amint a 4000 jent virítottuk, azonnal mondták, hogy 2 óra 15-re mehetünk vissza a japán fordításért. Igen. Úgyhogy még nincs veszve az a bérelt autó. És most így még jobban megismertük Tokiót, mert ugye itt vagyunk a Shiba Parkban, és a Shiba Parkhoz közel van a Tokyo Tower, és mindjárt miután megettük a kajánkat, beszélünk róla. Amúgy konkrétan itt van velem szembe, szóval, hogyha most így felkeltem, és így megfordulok, akkor itt a Tokyo Tower. Szóval, ahogy már mondtuk, a Shiba Parkban vagyunk, ami a 19. század végén alakult ki, és különösen szép ősszel, a fák, amikor őszi szünegbe borulnak, illetve tavasszal, a cseresznyefa virágzáskor. És egy érdekesség még itt a parkban, hogy van egy templom is, és rá lehet látni a Tokyo Towerre, amit az
Eiffel-torony inspirált. 1958-ban épült a torony, 333 méter magas, és régen rádiótoronyként funkcionált, azonban mára a turisták által kedvelt kilátópont, ahonnan, hogyha fölmész, akkor szép időben még a Fuji is látszik. De van ennél egy sokkal magasabb torony, a Tokyo Skytree, ami egy szürke torony az Asakusa városrészben, az egyik legmagasabb torony a világon, és Japánban pedig a legmagasabb, 634 méter. Úgyhogy szerintem, hogyha a két torony között lehet választani, hogy melyikre mentek fel, akkor inkább menjetek fel oda, mert onnan sokkal jobban fogjátok látni a várost, sokkal magasabban lesztek. Szerintem most már indulhatunk a kocsiért, vagyis először a papírért, és utána a kocsiért, és bízunk benne, hogy megvan még. Pontban kész lett akkor, amikor mondta, úgyhogy most tényleg nagyon örülünk, meg nagyon szerencsések is vagyunk. Készen állsz? Ne felejtsd el, jobb oldaladon az út. Jobb oldalt van az index, bal oldalt az ablaktörlő. Még jó, hogy minden okossággal, holtérfigyelővel, meg mindennel fel van szerelve az autó. Úgyhogy akkor induljunk. Drive mode, power, power. És azt mondták, hogy ez itt egyirányú. Vezettem már amúgy jobbkormányos kocsit, de nyilván most így ez furcsa lesz. Inkább engem ami frusztrál az az, hogy jó oldalon menjek a jobbkormányos kocsival, mert amikor a briteknél mentünk körbe, akkor ugye a jó oldalon ültem, nekem jó oldalon. Ezért lesz most könnyebb. Szerintem igen, mert így egyértelmű. Meglátjuk, beállítjuk a tükröket, hogy minden tökéletes legyen. Az ablaktörlőt már sikerült legalább bekapcsolni egyszer. Hogy innen hova mentünk, az majd a következő részben lesz látható, most pedig folytassuk Tokióval. Ugye az egyik első tokiói videónkban már ellátogattunk ide, de sajnos akkor már besötétedett. Viszont akkor megígértük nektek, hogy ide vissza fogunk megjönni, amikor újra Tokióval leszünk, és meg fogjuk mutatni, hogy mekkora élet is van itt. Ugye akkor itt ettünk este egy rákétteremben nagyon finom rákkarokat és tempurát is. Természetesen ezen a piacon is nem csak halat lehet kapni, hanem húst és egyéb termékeket, szóval már ezért is megéri ide ellátogatni, de nyilván a fő alapja ennek a piacnak az a hal. 残念ながら勝利した世界の情勢によりストックホルムの東京への郵便にすることを選択しました。ストックホルムの東京Ugye ez a Tsukiji piac Tokió szívében található, és egykor a világ legnagyobb halpiaca volt, de mára már ugye kinőtte magát, és a fő halpiac, ahogy az előbb is említettem, már átköltözött egy új részre, de ez a külső Tsukiji piac még mindig tele van élettel. Pedig lehet venni különböző tálakat a rizsnek, van sibás, a Fujival, van ilyen halas, nagyon jól néznek ki. 6,50-be kerül. Ez tök jó amúgy. Ebből a sibásból viszünk is haza 4 darabot. Ez igazi porcelán, nagyon jó minőségű és nem drága. A Treszes boltban alszik egy kutyus. Nagyon szeretik itt a kutyákat egyébként. Sokaknak van. Mi is nagyon szeretjük a kutyákat, úgyhogy azért is vettünk kutyusos tányért. Ezek is jól néznek ki, amik itt vannak, csak hát ezeknek húzósabb az ára.
Ez például 1130, ez meg 2160 volt. Ezt pedig a matcha teának az elkészítéséhez szokták használni, így megkeverik vele. Vettünk ilyen kis csetreszeket a porcelános boltba, nagyon kedvesek voltak. Cicát már nagyon régóta akartunk venni, olyat, ami a jobb kezét tartja fel, mert ugye ennek is van egy hagyománya, meg szokták mondani, hogy a jobb kéz pénzt hoz, szerencsét, a bal kéz azt vendéglátó ipari egységekbe szokták kitenni, és akkor megvettük ezt az igazi porceláncicát. Szerintem nagyon jól néz ki. Nekünk az fontos volt, hogy nem műanyag legyen, hanem inkább ilyen kézműves és igazi japán, és erre rá van írva, hogy japán, és mondta a hölgy, hogy ez kézműves cucc. Nekünk megérte, mindenképpen akartunk egy ilyet, mert nekünk is tetszett már régóta, meg hiszünk az ilyenekbe, hogy ez majd nekünk szerencsét hoz. Ez is milyen jó kis táska, nézzétek meg, fekete, és ez a bolt is 1951 óta működik. Tök jó. A Tomi említette, hogy a nagykereskedelmi rész az átköltözött a Toyosu Marketra, és most oda fogunk átmenni, hát ha látunk egy árverést. Sok utcai árusnál árulnak különlegességeket, most láttunk egy újabbat, a Yakitamago nevűt, ami egy tojás tulajdonképpen, rá van húzva egy ilyen pálcikára, és ezt snackként szokták enni ezeknél az utcai árusoknál szójaszusszal. Vagyunk egy újabb csetreszesnél, és most ez a két pálca kerül még az ajándékcsomagba. Ez azért elég vagány kis buszmi, nagyon praktikus, elég keskeny, és sok minden elfér benne. Ugye itt ezek is nagyon fontos szempontok, hogy keskeny legyen. Elfogadnál egy ilyet? Vagány kis női kis autó, ha? Miért ne? És ugye miért is fontos az, hogy ilyen kis Kia-autókkal járjanak az emberek Japánban? Hát azért, mert egyrészt környezetbarátabbak, sokkal kedvezőbbek a műszaki vizsgák, az adók és a biztosítás is rá, illetve a keskeny utcák miatt, és a japán rendszámtáblákon ugye megtalálható a prefektúra, hogy hol lett üzembe helyezve az autó, illetve azok a számok a prefektúra után pedig azt jelzik, hogy mekkora autóról és milyen típusról beszélünk. Ezen a piacon hatalmas árverések szoktak lenni. A délelőtti órákban tonhalakat kínálnak árverésre, és egy üvegfalon keresztül lehet nézni a licitálást. Képesek egyesek több millió jent is kifizetni egy-egy tonhalért, és akkor a rekord eddig, amennyiért egy tonhalat eladtak, az $3 millió volt. El tudjátok képzelni, hogy valaki ennyi pénzt kiad egy tonhalért? Itt is vannak különféle éttermek. Itt ugye frissen a mai napon szedték ki a halakat az óceánból, és azokat lehet itt enni az ínyenceknek, illetve egyes helyeken még a sushi készítés rejtelmeit is megtanulhatod. Híres tonhal aukció az itt szokott lent helyet foglalni, nyilván most már elmúlt 1 óra is délután, úgyhogy vége van az árverésnek, de be lehet ide jönni, meg lehet nézni, hogy hol szokott lenni. Amúgy az árverés olyan reggel 5-6 óra körül szokott elkezdődni, és hatalmas élet van itt lent. Átjöttünk a Toyosu Marketnak a másik oldalára, ez itt az új piac része, nagyon-nagyon jól néz ki, autentikus. És Japánban sok gyümölcs és luxus cikknek számít, ugyanis a híres Yubari királydinnye például Hokkaidoból származik, és pár darabért aukción több millió jent is kiadnak, annyira édes és különleges. Aztán van a ruby román szőlő is, hasonlóan drága. Egy fürt akár $1000 is kerülhet. Ezeket a gyümölcsöket nagyon gondosan termesztik, és hogyha ajándékba adják, akkor státuszszimbólumnak számít.
És itt ezen a piacon is ugyanazokat a dolgokat fogjátok megtalálni egy kicsit újabb köntösben, mint a másik oldalon, a régi halpiacon. Nézzétek meg, hogy itt is ugyanúgy lehet kajákat venni, van gyümölcs, hal, zöldség, és még akár japán késeket is tudtok vásárolni. És nézzétek meg, itt van parázson sült hal, rögtön itt meg tudjátok vásárolni, de nem csak hal, hanem kagylóra is lehetőségetek van. Múltkor megígértük nektek, hogy megmutatjuk Hachit. Hát itt vagyunk újra, és megyünk a Shibuya felé, úgyhogy gyertek, induljunk! Ha nem lett volna elég a Disney, akkor nézzétek meg, hogy van itt is egy ilyen tök érdekes fekete épület, és mi található benne? Hát Disney üzlet. Ez a szobor itt Hachikónak a szobra, a hűséges kutyának, ami a hűség és a szeretetnek a szimbóluma. Hachiko minden nap elkísérte gazdáját, Ueno professzort az állomásra, azonban egy nap, 1925-ben a professzor váratlanul meghalt, de Hachiko 9 éven át várta szüntelenül az állomáson, és ezért állították fel itt neki ezt a szobrot. Egyébként itt most is nagyon nagy a káosz, de hát ahogy ígérték, megnyitották a szobrot, és most már meg lehet nézni legalább, de hát igen, rengetegen vannak. Szóval ez az a kereszteződés, ahol mindig rengetegen vannak. Készen álltok? Mindenki kész? Indul! Itt vagyunk még mindig Shibuyában, bementünk ebbe az üzletbe. Ez igazi fanatikusoknak való üzlet. Mi is benéztünk, mert nagyon szeretjük a Star Wars-t, amit láttunk a kirakatba, meg a Jokert, és annyira élethű Joker fej volt ott, hogy csak így néztünk, hogy micsoda, biztos, hogy nem élez. Igaz? Nagyon jó volt. Meg volt ott fénykard, meg volt egy olyan fénykardos esernyő, úgyhogy tényleg mindent kitalálnak ezeknek a fanatikus gyűjtőknek. Mi is szívesen beszereznénk ilyet, csak nekünk ez drága. Ez is egy ilyen exkluzív üzlet, a Jordan, csak Jordanes cuccokat tudsz itt vásárolni, különböző pólókat, nadrágokat, cipőket, nagyon menő cuccok vannak itt, és vannak exkluzív dolgok, Tokió feliratokkal. És most pedig felmegyünk oda, hogy meg tudjuk nektek ezt a nagy utcát, ezt a bevásárló utcát mutatni. Azért, hogyha innen föntről ebből a tetőteraszról nézünk, ami tök jó üdefoltja a városnak, a városképnek. Itt is elég nagy a forgalom, bár nem akkora, mint a Shibuya kereszteződésben, de itt is azért elég sokan vannak. Most pedig kinéztünk egy helyet, egy tonkacuzó helyet, és most oda fogunk átmenni. És hogyha eső van, ami itt elég gyakran előfordul, bár mi nagyon szerencsésnek mondhatjuk most magunkat így az utazásunk alatt, mert ritkán esett az eső, bár esett és el is áztunk. Ki van minden üzlet elé téve esernyőtartó, az azt jelenti, hogy te a nedves esernyőddel ne csöpögtesd szanaszéjjel az üzletet, beleteszed egy ilyen nájlonba, otthon is láttunk amúgy már ilyet, csak itt minden üzletben van ilyen, és akkor beleteszed egy nájlonba, és szépen ballagsz be az üzletbe. Ez is tök jó dolog szerintem, és nagyon figyelmes.
Egy kis eldugott helyre jöttünk, de nagyon jó értékelése van a helynek. És itt fogjuk elfogyasztani a tonkacunkat. És nézzétek csak, hogy nyílik az ajtó. Így tudsz bemenni. És általában minden helyen újra lehet töltetni a rizst, szóval nem elég, hogy kapsz egy nagy darab húst, még kapsz hozzá rizst, mizólevest. Nagyon-nagyon laktató és finom a kajsza. Igen. És ugye megtöröd a kezedet szépen. Törlőkendő mindig ide témel. Itt is nagyon kedvesek, mint mindenhol eddig. És hogyha valamit nem tudnak megoldani, akkor rögtön ajánl, mint például most nekünk. Kérdeztük, hogy lehetséges-e úgy, hogy több sajttal töltött húsi legyen. Azt mondta, hogy nem tudja megcsinálni, tehát így hozza, hogy ott az étlapon szerepel. Viszont egyesével mutatta rögtön, hogy ha akarunk még, akkor tudunk sajtosat rendelni, mert van. És vannak ilyen kis tartók, amiket letesznek. Tomi elkezdte beledobálni a szemetet, de Jó. elmondom neked, az nem szemetes, hanem a táskádat lehet oda tenni, vagy a személyes dolgaidat. Jó, csak olyan kicsi az asztal, hogy nem tudtam hova tenni azt a törlőkendőt, és nem kell kinevetni az embert. Hogyha jöttök, akkor ez itt a helynek a neve. Voltunk már több helyen, de így még soha nem hozták ki a rést, hogy egy ilyen nagy edénybe, és frissen lehet látni rajta, hogy teljesen friss, most készült el, és a hús is nagyon jól néz ki, minden, úgyhogy együnk. Kaptunk egy ilyen lapátot, ezekkel kilapátolni a rizst. Ez nagyon finom, nagyon jó el vagyunk látva, nem éhezünk. Jaj, köszönöm szépen, hogy szedsz. Hát mindig szedek neked, tudod? I will never let you down. Nagyon finom volt amúgy a vacsora. Itt állunk most a hely mellett, ahol kajáztunk, felkaptuk a kocsit, és haladunk tovább. Every particle in the air, we're connected somehow. I know you are there, and the way that you breathe. Azért nagyon komoly rendszerek vannak, egy ilyen hatalmas nagy felhőkarcolónak a mély garázsába álltunk be, és bementünk, lecsekkolta a kamera, hogy mekkora az autónk, hogy melyik felhajtót, A, B-t vagy C felhajtót használjuk, és akkor beálltunk oda, kiszálltunk, és körbenézték az autót, hogy van-e rajta sérülés, hogy utána ne legyen reklamáció, és egyszer csak így elment az autó, és akkor egy ilyen, hát mint a szekrény, ilyen fakkokba beteszik majd az autót. Marha jó! Nézd meg, min akadt meg a szemünk, unikumban itt. Ez a Roppongi Hills városrész, nagyon szépen ki van világítva minden, sokan fotózkodnak, és még egy magyar dolog is van itt. Nézzük meg, hogy mennyibe kerül. Eredjél befele! Jägermeister, Manifest, Fölötte, Unikum, 3080 plusz 2800 a tax. Ez azt jelenti, hogy olyan 14 euró környéke. Elmegy, nem olyan rossz. És magyarul van ráírva. Oda nézz. Eskubizd. Ha? Ilyet még nem láttál. Japán felirattal. Amúgy, ha úgy veszed, nem olyan drága, mert itt vagy majdnem, hogy a világnak a másik felén. És megkóstolhatsz egy másik világból származó dolgot, ami nem mellesleg nagyon jó, tele van gyógynövényekkel. És ha már itt tartunk, akkor van limoncello, ezt pont múltkor vettük az olaszoknál. Ez itt 2350 plusz tax, és ott 8 euróért vettük, mert ez egy jobb minőségű, tehát nem sokkal drágább. És itt a Roppongi Hills bevásárlóközpont előtt található Louis Bourgeois, francia-amerikai művésznek a híres alkotása, ez a 10 méter magas bronzszobor, ez a Maman nevű alkotása, ami a világon több helyen is megtalálható, és azért különleges, mert ezzel a lábaival
hívja fel az itt elsétálóknak a figyelmét, és hogyha közelebb megyünk, akkor ott fölül, középen úgy tűnik, úgy van megcsinálva az alkotás, mint hogy a tojások lennének neki ott benne. Többek között megtalálható a világon New Yorkban, Londonban, Bilbaóban és még Szeulban is. Itt vagyunk még mindig a város központjában, egy másik helyszínen, és itt is jól néz ki ez a park. Mindenki siet valahova, aki meg épp nem siet sehova, az nézi a laptopját, vagy a telefonját, még az autóba is, aki vezet és a forgalomba ül, az meg a tévét nézi, szóval ők mindig valamivel el vannak foglalva, mindig valami kell, hogy foglalkoztassa őket, különben unatkoznának. Egyébként ugye a másik emberrel nem nagyon foglalkoztuk, azt vettük észre, vagy nem nagyon foglalkoznak, azt vettük észre, szóval hogyha így beszállsz melléjük a liftbe, akkor rád se néznek, nem köszönnek, mint hogyha ott se lennél. Kerülik a kontaktust, ugye erről is már beszéltünk, hogy egy kicsit ilyen maguknak valók ők, de szerintem ez nem baj egyáltalán. És akkor most ide kimegyünk a szélére, hiszen gyönyörűen rá lehet látni a Tokyo Tower-re. Itt én is lennék kutya, annyira odafigyelnek rájuk, elviszik őket a kutyakozmetikába, különböző frizurákat vágatnak nekik, főleg uszkároknak. Láttuk, hogy különböző frizuráik vannak, és nagyon jól tartják őket, főleg ezeket a cukimuki kutyákat szeretik, ugye, mert ők is ilyen cukimukinak tartják magukat, meg szeretik az ilyen dolgokat, szóval ez is nekem nagyon tetszik. Tomi most egy egyedi felvételt készít. Jó így? Jó lesz. Én nem fogok oda betolakodni a közepére, úgyhogy nekünk ez így jó. Nézd meg, mindenki, senki nem megy át az utcán, csak oda kiállnak fotózni. És mi is mindjárt oda megyünk, és igen, de figyelj, már fütyülnek. Azért én ezt nagyon élvezem, pont most gondolkodtunk, meg beszélgettük a Mercivel, hogy megláttuk ezt a dohányzó helyet, hogy 2 hete nem érzünk dohányfüstöt, bármerre sétálunk, szabad ég alatt, akármerre, nincs dohányfüst, és én ezt imádom. Ez szerintem tök jó dolog, mert ilyen külön helyen lehet csak dohányozni, sehol az utcán, és ezt imádom, nem dohányzóként. 1 perces jön az autó, itt van az autónknak a száma, B-zóna, és itt a kocsi. Köszönjük, hogy velünk tartottatok ebben a részben. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, írjatok egy kommentet, hogy minél több emberhez eljuthasson ez a videó, és találkozunk a következő részben. Sziasztok!